Zsófival minden héten versenyzünk, hogy ki tud különlegesebb éttermet találni, úgyhogy most elhoztam egy olyan helyre, amit egy darabig biztos nem tud überelni. A tölcsibébe belépve egy nagyon jó érzés fogott el minket, hiszen amellett, hogy az itt dolgozók iszonyú kedvesek voltak velünk, maga a hely is nagyon menőn néz ki. Amúgy az étterem arról híres, hogy sorsropogós gófri tölcsérbe töltenek különféle salátákat és csirkét, és én ilyenről még nem hallottam sehol máshol az országban. Alig tudtunk dönteni az ételek közül, hiszen annyiféle opció volt, de végül én az amerikai ráncsos tölcsér mellett döntöttem vega verzióban, Zsófi pedig a jalapeños csedáros tölcsért választotta, és mindketten kértünk egy-egy köretet és szószt, valamint limonádét. Szerintem a reakciók magukért beszélnek, hiszen isteni volt mindkettőnknek az étele, ennyire jót nagyon rég nem ettünk. Fun fact, a vega tölcsérben jackfruittel helyettesítik a csirkét, de az íze és az állaga is 1/1 ugyanolyan. Elképesztően jól laktunk a végére, úgyhogy elmondhatom, hogy a tölcsibébe egy 10/10-es élményben